Zsúfolásig megtelt váróterem az egyik győri háziorvosi rendelőben. Az elmúlt hetekben jelentősen megnőtt az influenzás jellegű megbetegedések száma. Gyakorlatilag egy és negyed óra alatt 32-en jelentek meg eddig a rendelés, ami azt jelenti, hogy olyan 6-8 körül szoktunk lenni ilyenkor negyed tisztályba. Ez azt jelenti, hogy 4-5-szörös az átlagos betegforgalom. Magasláz, fejfájás, hányinger, hasi panaszok, ezek az influenza tünetei, legkönnyebben a gyerekek fertőződnek meg. Nem engedjük a gyermeket vissza azonnal iskolába, 3-4 napig, de inkább egy hétig otthon tartjuk azért, hogy a többieket ne fertőzze. Arról nem is beszélve, hogy a gyermek a pedagógust, az iskolai személyzet is megfertőzheti. Mi a teendő? Legfontosabb teendő ugye a lássilapítás, ha kell esetleg egész testet ugye beborítani vizes ruhába a kisebb gyermeknél, megpróbáljuk esetleg antibiotikum nélkül, és az otthoni ágynyugalom, pihenés, ami nagyon-nagyon fontos, és a vitaminok szedése. A betegség lefolyása is tovább tart, korábban 3-4 nap alatt kikúrálhattuk az influenzát, most legalább egy hét kell a teljes gyógyulásig. Ráadásul a házi orvosok úgy látják, az idei szezon védőoltása sem elég hatékony. Az egyik kolléganő, aki a kórházi laboratórium dolgozik, jelezte, hogy időben adtuk ugyanebben az évben is a influenzeni oltásokat, de egy újabb törzs lépett fel, ami részbe véd, részbe nem, és ezért van talán az, hogy az elmúlt évekhez képest elhúzódóbb a dolog. Én azt mondom, hogy influenza-szerű megbetegedések vannak, ez a magas láz, hányás, hasmenés, inkább felső légúti úttal járó elváltást indítanak, és ami nagyon-nagyon fontos, hogy beteget otthon tartani. A mostani előfordulás inkább egy erősebb fajtája az influenza-szerű megbetegedésnek, mint ami volt mondjuk 2014-ben vagy 2013-ban. Az országos influenza járvány miatt múlt hét pénteken reggeltől a Petszaladár megyei oktatókórház teljes területén látogatási tilalmat rendelt el dr. Tamás László János, főigazgató, főorvos. A tilalommal kapcsolatos információkkal részletesebben keddi híradónkban foglalkozunk.